Itt vagyok, ide toltam a képemet. És hogy miért? Fogalmam nincs. Azt éreztem, hogy ezt a videót meg kell csinálnom. Olyan egy pocsékú viselkedtem az elmúlt 4 hónapban. Tudom. Nem érdekel már, hogy hányan vagytok feliratkozva. Tényleg nem. Azt sem érdekel, hogy hány iratkoztatok le, mióta lepriváltoltam az összes videómat. Nem nagyon izgat, őszintén. Keresem már a választ ezt február óta, hogy tényleg ennek mi az oka, ennek a hirtelen lecsökkenésnek, hirtelen leszarásnak. Egyszerűen nem érdekel a YouTube. Februárban, amikor feltöltöttem az utolsó videómat, utána nem éreztem azt a késztetést, hogy nekem videózni kellene. Nem éreztem azt, hogy nekem a videózás az egy hobbi. Egyszerűen nem volt hozzá kedvem. Azt se tudom, mit mondjak ugyanis, csak úgy leültem ide is. És bekapcsoltam a kamerát, mert úgy éreztem, hogy jó lesz neki mondani ezt. Nem válaszoltam az e-mailekre, nem válaszoltam az üzeneteitekre. Nagyon sajnálom. Nem tudom, mi történik velem, egyszerűen... Egyszerűen ez így nem helyes, hogy csak így hagytalak itt titeket. Ugyanis ez a 24 ezer, nem tudom, valamennyi ember, ez nagyon sok. Vele gondoltam, hogy hányan szeretnék ezt elérni, amit én már itt elértem ezen a YouTube-on. Nagyon büszke vagyok amúgy magamra. De így, hogy csak így itt hagytalak titeket, ez kicsit sok már nekem. Nem éreztem, hogy én ilyen ember is lennék. Nem mondom azt, hogy vége ennek az egész videózásnak. De addig nem szeretném erőltetni, amíg nem érzem benne azt a tüzet, amit az elején is, az igazi Paxeltől. Nagyon tetszett nekem ez a majdnem 3 év már ezen a YouTube-on. De ez a mostani YouTube, ez teljesen mintha nem... Nem lenne az igazi, mármint ami régen volt. Sok olyan tartalmakat gyártottam, amire tényleg most már nem vagyok büszke. Jó, vannak kivételek, de... Sok tömeg... Sablonos cuccokat gyártottam, aminek semmi értelme nem volt. Nagyon. Sajnálom, gyerekek. Nincs vége. Nincs vége, de várom jelenleg azt a pluszt, amit majd nem tudom, talán megkapok, hogyha több időm lesz. Ugye most volt az érettségi, meg minden, nem fogom rá, mert tényleg nem készültem rá sokat. Igazából csak most tanulok, szóval eddig lett volna időm rá. Az utóbbi 4-5 videómban úgy vettem észre, hogy tiszta sablon az egész... Nem volt kedvem már leülni a kamera elé, beszélgetni, nem volt kedvem videót vágni, nem volt kedvem feltölteni. Mert annyira erőltetettnek éreztem az utóbbi videóimat, és láttam, hogy ti is úgy éreztétek. Erőltetett poénjaim voltak. Nem voltam igazán teljes ilyen szívből, lélekkel, olyan, mint régen.
Ez az baj. Egyetlen bajom. Remélem megértitek ezt, ami most van, és hogyha majd egyszer visszakerülnék ide, ami remélhetőleg minél hamarabb elkövetkezik majd nálam, az ilyen plusz löket kellene nekem, amit nem tudom, hogy mivel tudnák megkapni, akkor majd remélem szívesen váltok engem vissza a YouTube-ra. A videóimat úgy döntöttem, hogy ismét nyilvánosra teszem. Nem lesznek privátok. Ugyanis, ha valaki szeretné nézni, akkor legalább így maradjak meg a YouTube-on. Köszönök szépen mindent. A dislike-okat, a like-okat. Mindent.